Ünnepélyes keretek között írták alá azt az együttműködési megállapodást, amely a Honvédelmi Minisztérium és a Kodolányi János Egyetem között jött létre. A miniszterhelyettes a rendezvénye hangsúlyozta a Székesfehérvár katonai és iskolaváros jellegét. Varga Tamás kiemelte, a toborzás mellett az önkéntes tartalékos rendszer népszerűsítése fontos feladat. Szeretnénk, hogyha a székesfehérváriak a Kodolányi Egyetemen keresztül is tudnák és éreznék, milyen fontos a hazavédelme, és milyen fontos, hogy arra készen álljunk. És aki úgy érzi, hogy nem csak szereti, hanem meg is tudja, és meg is akarja védeni, az legyen a Magyar Honvédség, akár hivatásos, akár szerződéses, akár területvédelmi tartalékos tagja. A Kodolányi János Egyetem a hallgatói létszám, a hallgatói gyakorlati képzés színvonalának növelését várja az együttműködéstől, valamint azt, hogy a hadtörténeti specializáció, a gazdálkodás és menedzsment, valamint a diplomás ápoló képzés területén szorosabbá váljon a kapcsolat a minisztériummal. Van egy sikeres élsportolói mentorprogramunk. Én szeretném, hogyha lenne egy sikeres önkéntes tartalékos mentorprogramunk is, amelyben a tartalékos szolgálatban résztvevő fiatalokat tudjuk tanulmányaikban támogatni, akár egyéni tanulmányi renddel, mentorokkal segíteni, támogatni, megadni nekik azt a lehetőséget, hogy a teljesítményüket akár kreditben is el tudjuk fogadni. Az együttműködés kiterjed az egyetemen, az oktatás, a tudomány és kutatás, valamint a védelmi innovációs és kutatásfejlesztés területére is.